Tudjátok, hogy készülnek az elektromos kábelek? Ha esetleg nem, akkor majd most megtudjátok. A téma már csak azért is fontos, mert a világon szinte mindent az elektromos áram működtet, és bár Tesla annó kísérletezett az áram vezeték nélküli továbbításával, sőt részben állítólag meg is oldotta a feladványt, mai tudásunk szerint az áram A pontból B pontba való eljuttatása kábelek vagy vezetők nélkül nem igazán lehetséges. Hogy más nem mondjak, az az eszköz sem működne az áramot továbbító kábelek nélkül, amin ezt a videót éppen nézitek, mégis leginkább talán úgy fogható fel, mennyire átszövik a világunkat a különböző elektromos vezetékek, ha mondjuk egy éjszakai repülés alkalmával kinézünk a gépablakán, a szárazföldek lényegében összefüggő világító foltok halmazai. Abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy a világ egyik legnagyobb kábelgyárának 2 egysége is működik Magyarországon. Mindkét helyen erős áramú, azaz leegyszerűsítve nem adatkábeleket gyártanak. A Szegedhez közeli kisteleken azt nézzük majd meg, hogyan készülnek azok a kábelek, amik például az otthoni elektromos eszközeinket is működtetik. De lássuk előbb, hogyan készülnek a főként föld alatt vagy a magasban futó közép- és nagy feszültségű kábelek irány Nógrád megye és Balassagyarmat. Itt Zsombor és Norbi lesz a segítségemre. Zsombor érdekes kísérleteket mutat majd, Norbi pedig a hogyan készül részletekbe vezet be. Ez a kábel itt a kezemben, én nem mondom, hogy pontosan ugyanolyan, de nagyon hasonló felépítésű ahhoz, ami összeköti Európát és Ázsiát, és amin megy az elektromos áram a Boszporusz csatorna fölött. Illetve a magas feszültségű kábelek, amiket látunk, különböző oszlopok között kifeszítve, azok. Valami ilyesmiek is hasonlítanak hozzá. Ilyesmi. Mivel úgy általában az elektromosság tudománya a fizikának egy olyan ága, amihez vagy nagyon ért valaki, vagy egyáltalán nem, előre elnézést kérek a szakiktól, de a mindenki számára való teljesebb érthetőség miatt jó sok leegyszerűsítéssel és általánosítással fogok a következő percek során élni. Itt is egyből az első. Míg az áram előállításának a közelében például egy erőműből való kilépésnél a kábelek masszívak, vastagok és kevésbé hajlékonyak, ahogy közeledünk a végfelhasználóhoz, például az otthonainkhoz, úgy válnak egyre vékonyabbá, hajlékonyabbá. Itt Balassagyarmaton tehát az első kategóriába tartozó vastagabb, masszívabb, kevésbé hajlékony kábelek készülnek. Ami biztos, hogy minden vezetéken belül kell, hogy legyen, mert valahogy el kell vezetni az elektromosságot, az a réz, vagy az alumínium, vagyis a vezető. 2 olyan fémünk van jelenleg ismerteink szerint, ugye, ami használható, a réz és az alumínium, más nincs. Kábeliparban nem igazán használunk más. Ezek mit tudnak? Igazából ugye az alumínium előállításához kell egy másik technológia, a rezet azt bányásszuk, megfelelőképpen feldolgozzuk, és utána ilyen formában jelenik meg nálunk. Az alumínium is hasonlóképpen néz ki. Van bármi különbség köztük, mondjuk így Természetesen, ugye a réz az egy sokkal drágább fém, másodszorban pedig... Tehát a réz drágább, viszont könnyebb kibányászni, az alumínium olcsóbb, de azt úgymond elő kell állítani. Így van. Mivel az elektromos áram egészen kis keresztmetszetű ereken is továbbítható, így első körben a húzalokat meghúzzák, megnyújtják, ez a hatékonyság miatt fontos, így ugyanis jóval több alapanyag nyerhető ki egy ilyen gurigából.
Amint a levékonyított szál kilép a húzógépből, szinte azonnal megy is rá a PVC borítás. Az elkészült eret egy vízfürdőben lehűtik, majd miután a PVC megszilárdult, dobokra tekerik. Most éppen kék borítású ér készült, a villamosságot ismerők tudják, hogy ez a nulla vezető lesz a kábelen belül, de mint a feltekercselt dobokon látszik, készült ma már földelés, azaz zöldsárga, és az áramot ténylegesen továbbító fázisvezető, azaz barna színű ér is. A dobokra tekert ereket azután az érsodrógép sodorja kábellé. Ezen a ponton érdemes elmondani, hogy a kábelen belül az erek száma általában 1 és 5 között mozog, döntően attól függően, mit akarunk éppen betáplálni árammal, milyen védelemre, milyen feszültségszintre van szükség. Leegyszerűsítve talán mondhatnánk úgy is, hogy 380 volt esetében inkább 5, míg 230 volt esetében inkább 3 erő a kábel. Az összesodort erekre a következő technológiai lépésben jön a külső lezáró PVC szigetelés fekete színben. A műanyag köpenyt extruder gépekkel állítják elő. Egy alapszínű granulátumból indul a folyamat, ezt színezik meg az adott lépéshez szükséges mesterkeverékekkel. Az imént ugye ez kék, barna és zöldsárga volt, most pedig fekete, majd az extruderből kilépő olvadékon vezetik át a rézszálat, vagy most éppen az összesodort ereket. Érdekesség, hogy a hatalmas felhasznált mennyiség miatt a PVC granulátumot is itt helyben állítják elő, egy külön üzemegységben. A vízfürdőben lehűtött, immár külső szigeteléssel ellátott kábeleket aztán végül dobokra csévélik. A most látott alapfolyamat a következőkben sokszor ismétlődik majd, de javaslom, senki se hagyja abba itt, mert az ismétlődések mellett nagyon érdekes, hogy stílszerű legyek, szálak jönnek majd még a képbe. Milyen érdekes, hogy egy rész urigából indultunk, és akkor itt egy másik uriga, ez meg már itt a vége. Ez egy kész kábel. Ilyeneket szoktuk látni, ilyen terrautók viszik ezeket a nagy kábeleket, és akkor most nem látom, hogy akkor ez meg is itt készül. És még egy kis alapfizika óra. A most elkészült vezetéken belül, ha veszünk mondjuk egy sima otthoni konnektor bekötést, akkor a barna és a kék fázis menne a konnektorba, ez pedig a földelés lesz. Menjünk egy csarnokkal arrébb, és jöjjenek a komolyabb fenevadak, itt már masszívabb, vastagabb, nagyobb keresztmetszettel bíró kábelek készülnek. Ennek ellenére szinte minden ugyanaz lesz, mint amit elsőre láttunk, csak minden egyel nagyobb. Kiindulásképpen például az imént látottnál vastagabb ereket kell képezni. Mindezt úgy érik el, hogy az elővékonyított, meghúzott szálakat összesodorják, méghozzá extrém látványos módokon. Itt sodorjátok ezt meg, és hát azért jó, hogy áll a gép egyébként, mert hát hogyha akarnám, össze tudnám számolni, hogyha 10 darab dobot látok, vagy 12-t, az azt jelenti, hogy 12 szálat. 12 szálat, így van. Ezek úgy hívjuk, hogy sodró egységek, és egységenként különböző orsó mennyiség van benne, és ugye azért kell ezt a sok elemi szálból, hogy azért a végén flexibilis legyen, és fel tudjuk tekerni egy dobra. Gondolj bele, hogy ez tömörből lenne, és rá akarnánk tekerni valahová, vagy le akarnánk akár egy csőbe húzni, vagy a földbe lefektetni, értem. sokkal nehezebb lenne ezeket az irányváltásokat megrekedni vele. A szálsodró gépek brutális tempóban működnek, ezen a lassított felvételen talán kivehető, mi is zajlik egy ilyen gépen belül menet közben. Az üzem ezen részén egyébként sok hasonló gép működik, de a lényeg mindenhol ugyanaz, a réz vagy épp alumíniumszálak adott technológia szerinti összesodrása. A világszenzáció következik, ez a két sodrat, ez hát majd, hogy nem ugyanannyi szálból áll, egyébként szépen a rész már szét is van szedve. Igen. Picivel több a rész, viszont súlyra brutálisan nagy a különbség. Igen, a résznek tudjuk, hogy 2,5-szer nagyobb a súlya, mint az alumíniumnak egység súlya egyébként, a sűrűsége is más. És igazából igen, ez egy nagy különbség a két vezetőtípus között. Ez rendesen súlya van, ez meg ilyen, ilyen nagyon kis könnyű. Igen. Nagyon durva, és esik itt szét rendesen. Így van, ezeket nevezzük koszorúnak egyébként. A külső koszorú, ugye van egy belső koszorú, meg esetleg egy magszál. Nagyon jó. Így épülnek fel a sordatain. Na, megvan mindenkinek a régi vicc? Vezetékneve, vizsgán. Vezetékneve, kábel. Kábel.
Az egetrengető poén után kövessük tovább a folyamatot, ami egyébként innentől lényegében megegyezik azzal, amit elsőre láttunk. Az összesodort szálakat, vagy immár az ereket dobokra tekercselik, majd jöhet a műanyag köpenyezésük, avagy a színek szerinti szigetelés a korábban látott módon granulátumból mesterkeverékkel spékelve. Az elkészült ereket aztán egyenként megint dobokra csévélik, és jöhet ismét a sodrás. Mivel itt már komoly, több centis keresztmetszetekről beszélünk, ezen erek összesodrásához komoly gép is kell. A folyamat részben ugyanaz, amit kicsiben korábban már láttunk, ami miatt viszont nagyon más az ez a hatalmas és lenyűgöző mozgásokkal operáló érsodró gép. Az összesodort most éppen 5 erővezetéket mi meglepő dobra csévélik, majd jöhet a külső műanyag borítás, azaz a fekete PVC köpeny. Mint már volt is róla szó, nem csak az fontos a kábeleknél, hogy gyorsan és kevés veszteséggel továbbítsák az áramot A pontból B pontba, de nagyon fontos, hogy semmilyen minőségi hiba ne legyen bennük, nem is kell talán nagyon ecsetelni, milyen komoly problémákhoz vezethet a legkisebb hiba is. Épp ezért jó pár minőség ellenőrző folyamaton át kell esniük a kábeleknek, mielőtt kikerülnek innen az üzemből. Ebben a teremben például kádakban öregedést modelleznek, azaz kvázi képesek különböző nyomási és hőmérsékleti tényezőkkel akár 50 évesre is turbózni a kábelek életkorát, de van egy olyan terem is, ahol a villámcsapás hatásait vizsgálják. Most a balassagyarmati kábelgyárnak a nagyfeszültségű laborjában vagyunk, és itt 2 berendezésünk van. Középfeszültségű kábelek tesztelése folyik itt. Itt annyit nézünk meg, hogy a középfeszültségű kábeleknek a szigetelése, ami térhálós polietilén, az megfelelő-e vagy nem, megvan-e az átütési szilárdsága vagy nincs. A hálózatnak bírnia kell akár egy villámcsapást, legfőképpen az osztrákok szeretik ezt a tesztet, ők kérik, ott rengeteg hegy van, rengeteg villám. Ez a berendezés 1.250.000 voltig képes vizsgálatokat elvégezni. Ez szerintem senkinek nem mond semmit, de az nagyon sok. Sok. A villámcsapáshoz mérhető? Tehát mérhető, meg a lefutása is, tehát a légköri lefutást tudjuk szimulálni ezen a gépen. Amikor impulzusokat adunk a kábelre, ha jó a kábel, akkor itt húz át a szikra. Igen. Amikor nem jó a kábel, akkor a kábel szigetelésen húz át a szikra. Akkor ott robban majd egyet. Van. Aha. És gondolom, mi akkor járunk a legjobban, hogyha innen most elhúzunk, mert hogy itt nem szabad elvileg tartózkodni. Csak fent lehet. Csak föntről. Jó. Mint látható, a kísérlet jól sikerült, azaz nem a kábel sérült meg a ráadott 1 millió voltos feszültség hatására, hanem a félgömbök között történt a kisülés, úgyhogy álljunk is egyel odébb, jöjjön a Csodák palotája Balassagyarmati kiadásának második terme. Faraday kamrában vagyunk. Faraday kamra, szerintem ez sokaknak ismerős lehet, fizika órából. Fizika órából igen, a Faraday kamrának a funkciója az, hogy leárnyékolja a zajokat. Gyakorlatilag milyen zajokat? Ez nem hangot jelent? Nem hangot jelent, ez elektromos töltést jelent. Kint az üzemben olyan 50 és 1000 pikokulomb zaj van. Nekünk arra van szükségünk, hogy 2 vagy néhány vevő esetén 1 pikokulomb zaj legyen bent, hogy megtaláljuk a kábelben esetleg lévő részleges kisüléseket. Részleges kisüléseket igen. Kerestek itt, így mert van. ha benne maradnak, akkor mi történne? Elején semmi, de későbbiek során akár elektromos problémát jelenthet a villamos hálózatokban. Ezt a kísérletet vagy tesztet ebből a szobából felügyelik, és az a jó, ha azt látják, amit most, azaz semmit. Itt ugyanis bármilyen hang és fényhatás azt jelenteni, hogy a kábel hibás, és az egész tétel mehetne a kukába. Később egyébként majd még ejtünk róla szót, hogy mi lesz a gyártási hibás kábelek sorsa, és hogyan hasznosulhatnak újra, ám mielőtt elbúcsúzok Balassagyarmattól, jöjjön még egy utolsó teszt. Meg kell próbálni azért megmozdítani egy gurigát, ha már itt vagyok. Nyilván lepróbáltuk 100-szor, természetesen legkönnyebbet adták, de mindegy. De amúgy ez hány? Ezek ilyen 3-4 tonnás dolgok. Így van. Ezeket ilyen teherbíres targoncákkal mozgatjuk. De van itt egyébként 8, 9 és 10 tonnás kábel. És akkor ez mondjuk ez hol megy egy ilyen kábel? Ez föld alatti valami? Ez föld alatti kábel, ez egy középfeszültségű kábel. Na, akkor neki feszülök ennek a kábelnek. Ha csak megsikerül mozdítani, már boldog leszek. Az igen. Azt hittem, hogy átmegy Salgó Tarjánig. Na, ez jobban sikerült, mint gondoltam.
A Balassagyarmati túra ezzel véget ért, itt tehát javarészt magasban futó légvezetékek és többnyire a föld alatt futó alacsony vagy középfeszültséget továbbító kábelek készülnek. Bár itt helyben nem gyártanak ilyet, de érdekességnek jó, hogy nagyon hasonló technológiával készülnek azok a kábelek is, amiket tengerek, óceánok mélyre fektetnek, többnyire kábelfektető hajókkal. Hogy ezeknek mit kell bírniuk és milyen speciális körülményekre kell ügyelni a gyártásuk során, arról talán majd egy másik videóban. Ez pedig már a Szegedhez közeli Kistelek. Itt az eddig látottakhoz képest jóval hajlékonyabb kábelek készülnek jóval kisebb keresztmetszetekben. Jövünk-e Kistelekre is a cérnagyárba? Ezt kérdezték ott a nagy kábelesek, nekik akkor ez a cérnagyár. Így van, így van, így van. Régebben még tyúkbélgyárnak is nevezték, igen, ez a cérnagyár egy kicsit enyhébb kifejezés. Jó. De nem haragszunk érte. Jó, megnézzük akkor a cérnagyár, hogy tyúkbélgyárat mi van belül. Belépve az üzembe és körülnézve a laikus számára az első, ami feltűnhet, hogy itt is sok-sok vékony fémszál tekereg mindenfelé, ám az orsók mérete itt jóval kisebb. Emiatt egyébként tényleg találó a cérnagyár elnevezés. A végfogyasztóhoz, vagy ha úgy tetszik, a mindennapjainkhoz kapcsolódó kábelek készülnek tehát javarészt itt, és egyébként a legtöbb itt működő gépet is az itt készült kábelekkel kötötték be. Vezetőként itt már többnyire kizárólag rezet használnak, a réz ide is ugyanúgy nagy gurigákban érkezik, mint korábban láttuk. Az első lépés itt is a szál vékonyítása, húzása, viszont mivel az egyik gép szervizelés miatt éppen áll, most van lehetőség megnézni, mi is zajlik egy ilyen húzógépen belül. Ebben akár 360 darab gyémánt húzókön keresztül nyújtjuk el. Igen, valódi gyémántkövek vannak benne. Azt mutasd már meg akkor. Jó, hiszed el? Jó. Ezekben belül? Igen, ott vannak sorba egymás mellett. És akkor ezek segítségével vékonyítjátok le a szálakat? Pontosan. Azt de jó. Nagyon jó. Ott is egyébként az előző helyen is gyémánt végzi a... Igen, maga a nyújtási folyamata minden géptípusnál ugyanaz, csak a méretekben, dimenziókban van különbség. Értem. Jó, és akkor itt meg ez a... Igen, gyakorlatilag itt lágyítjuk ki, hogy tényleg hajlékony legyen. Ezért vagytok cérnagyár. Pontosan. Az elvékonyított erek esetében az első technológiai lépés itt is a sodrás. Nagyban ilyet korábban már láttunk, amit viszont még nem. A bizonyos kábeltípusoknál elengedhetetlen árnyékoló borítás is hasonló vékony szálakból készül, egyszerre akár 20 orsót is mozgató szövőgépeken. Telefontöltőn van, ami ilyen, és én azt hittem, hogy design miatt ilyen, de azt mondod, hogy nem. Funkcionálisan fontos maga az árnyékolása. Tulajdonképpen úgy kell felfogni, mint egy feredély kalitkát. Nem engedi, hogy az erős áramú kábel belsejében levő elektromágneses hullámok, zavarok, azok elhagyják a kábelt, bent tartják azért, hogy a környezetét ne zavarja. És akkor miért nincs minden telefontöltőn ilyen? Miért csak valahol műanyag van rajta? Azon kívül is, hogy te egy műanyagot látsz kívülről, attól még belülről van egy árnyékolása. Ez is majd fog kapni egy külső köpeny, ami lehet egy szürke, lehet fekete, vagy akár design megfontolásokban egy transzparens átlátszó is. Az árnyékolással ellátott kábel inkább csak kuriózumként volt érdekes. A normál eset az, hogy az összesodort szálak, ahogy ezt korábban már megtanultuk, megkapják a megfelelő színű műanyag borításukat. A színes PVC-vel ellátott erek már önmagukban is készterméknek tekinthetők, de természetesen készülnek több erű kábelek is, látványos és lenyűgöző érsodró gépekből pedig itt sincs hiány. Az összesodort erekre, ahogy szintén láttuk már korábban, jön a külső szigetelés. A Balassagyarmaton gyártott merevebb kábelekhez képest az itteni kábelek tehát jóval hajlékonyabbak. Ennek a hajlékonyságnak pedig a fő záloga, hogy a külső szigetelés nem PVC, hanem gumi. Érdekesség ennek a gumigranulátumnak, hogy ez már nem is tartalmaz természetes kaucsukot. Mégis a gumi kategóriába soroljuk őket a mechanikai tulajdonságai, a nagymértékű rugalmassága miatt. A fejünk fölött 6 gép van párhuzamosan, illetőleg ezeknek a gépeknek a vulkanizáló csöve
A gumi esetében tehát granulátumból indulunk, csak itt nem műanyag extruder, hanem egy vulkanizáló berendezés játsza a főszerepet. Ennek és a forró gőz hideg víz kölcsönhatásnak köszönhetően tudják a keletkező olvadék közepébe varázsolni az előzőleg megsodort és kábelekre tekert ereket. A szigetelés, legyen az gumi vagy műanyag, javarészt elsődleges granulátumból kell, hogy készüljön, így biztosítható ugyanis csak a megfelelő minőség, ám természetesen bizonyos részben bizonyos technológiákhoz használnak újrahasznosított granulátumokat is. A keletkező gyártási veszteséget éppen ezért itt sem dobják ki, hanem az udvaron elkülönítve tárolják és elszállítatják, nem csak a gumit és a műanyagot, de persze a rezet is. Lehetne még ragozni az üzemben zajló folyamatokat, de ezen a ponton már kezdtem beleszédülni a sok pörgésbe, forgásba, tekerésbe, sodrásba, ráadásul még előttem át az a feladat is, hogy ha már ennyi szó esett a különböző feszültségszintekről, valami egyszerű módon, mondjuk voltokkal és amperekkel való dobálózás nélkül, de mégiscsak jó lenne mindenki számára picit érzékletessé tenni ezeket. Aztán Zsolt szerencsére a segítségemre sietett egy példával. Erős áramú kábelgyárak vagyunk, de igazából 3 feszültségszintet különböztetünk meg. Az alacsony feszültség 1 kV-ig, azaz 1000 voltig, a középfeszültség 35 kV-ig értelmezhetjük, és 35 kV fölött pedig magas feszültséget. Hogyan is néz ez ki a gyakorlatban? Alacsony feszültséget, ha megfogsz, nagy valószínűséggel meghalsz. Középfeszültséget, ha megfogsz, akkor majdnem biztosan meghalsz, de a kezedet jócskán meg is égeted. Pluszban, így van. A magas feszültségnél egészen biztosan meghalsz, és az egész tested össze fog égni. Szénni is érsz. Így van. És akkor még egy kérdés, mondjuk a madarak, amikor rászállnak, biztos sokaknak eszébe jut, azok miért szállhatnak rá mondjuk a magas feszültségkel? Mert tulajdonképpen maga az elektromos áram nem szalad át a testükön. Hogyha a földre érkeznének, abban a pillanatban szénnéknél. Tehát nincs földerés. Így van, nincs potenciál különbség a teste és maga a vezeték között. És akkor, ha már égés és tűz, zárjuk itt is egy kísérlettel, hisz labor itt is van. Ez a tűzálló kábel gyakorlatilag a függőleges lángterjedési vizsgálatát fogjuk megnézni, aminek az utolsó mintaelőkészítés utolsó mozdulatát a kolléga éppen most végzi. Tehát magyarul oda így van, oda rögzíti az utolsót. Így van. És akkor mi a jó kimenetel a kísérletnek, hogyha? Ebben a vizsgálótérben gázlánggal fogjuk égetni ezt a kábelköteget, és nagyon fontos, hogy a meghatározott idő alatt mondjuk 2 méternél nagyobb területen nem terjedhetnek túl a lángok. Hát akkor most ezt megnézzük. Mint látszik, a tesztkábelünk még épp a megadott ideális határokon belül szépen elég, és ugyanezt tudom mondani én is. Ismét csodás titkokat ismerhettünk meg a bennünket körülvevő világról, de a kábelekből talán most már elég. A videóm a Prysmian Group támogatásával készült.